Sziasztok! Ma ebben ezt a problémát szeretném, ezt a karpöttyenést orvosolni, plusz egy ilyen kis harisnyazoknit, legalább 40 nemes van, levágtam a tetejét, és ezt így felhúztam, ez egész nap hordható, mondjuk hosszú ujjú alatt, és azért úgy összefogja az egész részt, és akkor ebben a szuper kis masszírozóval, ami körbe fogja egészen a kezet, és ilyen pici kis gyöngyökkel mélyrehatóan masszírozza, és még jól is esik. Így körbe forgatva. Szerintem ezzel sikert fogunk elérni, én úgy gondolom. Szépen visszakapjuk a karunkat, szép csini legyen. Ha ebben meg vagyunk, 1200 forint a Tesco-ba lehet kapni. Azért egy kis torna gyakorlattal is rásegíthetünk. Így látjátok a tükörbe. Ez itt pont ezt az alsó részt nagyon jól. Persze van több időtök azt is, de most kifejezetten erre az alsó izomra gyúrunk rá. Na, próbáljátok ti is ki. Sziasztok!